A kommunizmus áldozataira emlékezett a váci rabtemetőben a Jobbik. A megemlékezésen Fehér Zsolt, Kászonyi Károly és Tölgyesi Dániel tartott beszédet, akik az előző kormányoktól elhatárolódva a Jobbik rendszerváltó küldetésére igyekeztek felhívni a figyelmet. A váci szervezet ifjúsági tagozatának vezetője például arról beszélt, hogy a rendszerváltás óta egymást követő kormányok nem álltak ki, és ma sem állnak ki kellően a magyar érdekekért. Szombaton a Homan Bálint úti temetőben emlékezett a Jobbik a kommunizmus áldozataira. Bevezetőt Kászonyi Károly váci képviselő mondotta ki, etikai szempontból kifogásolta, hogy az MSZP is koszorút helyezett el az emlékműnél. Nem értem, hogy ez a koszorú mit keres itt ezeknek az áldozatoknak az emlékénél. Hogy veszik ők maguknak a bátorságot, hogy ide elhozzák a koszorút. Saját áldozataikat megkoszorúzzák, valamiféle furcsa humor ez. A folytatásban Tölgyesi Dániel mondott köszöntőt, aki szerint ma Európa szerte azt tapasztalható, hogy a szocialista és liberális vonalak egyre inkább háttérben szorulnak a nemzeti oldalakhoz képest. A váci Jobbik ifjúsági tagozatának elnöke szerint a Jobbik itthoni megerősödése is azzal magyarázható, hogy sem a jobb, sem a baloldal nem képviseli kellően a magyar érdekeket. Az egész magyar kormány, aki váltogatta egymást az elmúlt 24 évben, az nem áll ki a magyar érdekekért, hanem meghunyászkodva asszisztál az uniónak és a multinacionális tőke birodalmának. Fehér Zsolt országgyűlési képviselőjelölt Murányi Levente egykori 56-os ellenálló, majd jobbikos politikus szavaival zárta a megemlékezést. Hajtsunk fejet az áldozatok sokassága előtt, és utána emelt fővel folytassuk harcunkat mai ellenségeinkkel, mert ezt várják tőlünk az ártatlanul meghaltak, megkínzottak, meghurcoltak és a bennünk reménykedők. Nekünk jobbikosoknak kell a rendszerváltást véghez vinni, amely az újra és újra ellenséget, békétlenséget, kizsákmányolást teremtő erőt felszámolja. Azt az erőt, amely a nemzet erejét összefogva a világnak, 56-hoz hasonlóan példát mutatva, és összefogásra ösztönözve harcot indít a gonosz akarata ellen. Nos, ezek Murányi Levente gondolatai. A megemlékezés koszorúzással zárult. A megemlékezést követően demonstrációvá alakult a Jobbik rendezvénye, amelyben a devizahitelesek érdekeiért szólaltak fel a megjelentek. Ezen Fehér Zsolt országgyűlési képviselőjelölt tartott beszédet, aki kiemelte, a lakosság jelentős részének eladósodása egy ketyegő szociális bombát eredményezett, amely ha felrobban, akár az ukrajnai válsághoz hasonló állapotot eredményezhet itthon is. Az Orbán kormányt és a baloldali kormányokat is hibáztatja a Jobbik a devizahitelesek eladósodása miatt. Míg az egyik az egyoldalú szerződések módosítását tette lehetővé, addig a másik a kedvezményes állami lakáshitel eltörlésével fiatalok százezreit kényszerítette banki hitelfelvételre, emelte ki Fehér Zsolt. Az országgyűlési képviselőjelölt rámutatott. A Jobbik kidolgozta a problémakör teljes egészét megoldó csomagot, ugyanis a jelenlegi helyzet egy olyan ketyegő szociális bomba, amely ha felrobban, az akár az ukrajnai válsághoz hasonló állapotot teremthet Magyarországon. Mi tartalmaz ez a csomag? 1. Forintosítás. A Jobbik a devizahitelek felvételkori árfolyamon történő forintosításában látja az átfogó megoldást, csak így hárítható vissza a kereskedelmi bankokra kártételük összes következménye, és csak így mentesíthetők a hitelkárosultak az indokolatlanul rájuk hárított költségekről. 2. Ezen felül kártérítés illeti meg a károsultakat annak arányában, amennyivel többet kényszerültek törleszteni az indokoltnál. 3. A leendő Jobbik kormánya, amennyiben bizalmat szavaznak nekünk, eléri a kilakoltatási moratórium meghosszabbítását, a bajba jutott devizahitelesek kilakoltatásainak felfüggesztését,